Ennek a projektnek a célja az, hogy ne legyen olyan, hogy szemét, mert a szemét fogalma az azt jelenti, hogy egy adott helyen, egy adott időben nem használható anyag, de ilyen nincsen, mert mindent újra lehet használni. Újra lehet használni a fémet, az üveget, a papírt. Mindenkihez szólunk, az egész világ számára hallható lesz az üzenetünk. Igen, olyan világban szeretnénk élni, ahol nem palaszból kell szívni a tiszta levegőt, a csapból vizet ihatok, ha sétálok az erdőbe, erdei szedre teltek, és hogy felnőttként fürödhessek a Balatonban is. PET-palackokból foteleket, asztalt és tálakat készítünk. Ehhez az ötlethez sikerült megnyernünk a Fonyódi Ásványvíz Kft-t, ami 2 raklap ásványvízzel támogatott minket. Ezt az iskolánk által szervezett egészségnapon kezdtük el kiosztani iskolatársainknak. A kék kupakokból a Balatont szeretnénk ábrázolni. Ez nekünk könnyű, hiszen saját osztálytermünkben is már csináltunk freskót. A kupakok növelésében és gyűjtésében segítettek osztálytársaink, iskolatársaink és a Sió Ekesz Kft. Is. Mi fiatalok vagyunk, ezért szeretünk csinosan öltözködni, de ruháinkat hamar kinőjük, ezeket általában rászorulóknak adjuk oda. A ruhákból, a PET-palackokból készített fotelekhez való párnákat csinálunk. A bútorokat Dani és én fogjuk csinálni, a párnákat Reni és Bálint, a Balatonkupak freskót pedig mindenki fogja csinálni, mivel egy aprólékos munka. Mi már mindent előkészítettünk. A palackok, a pólók, az üvegek, a kupakok már mind ott sorakoznak a technikaterem sarkába, és arra várnak, hogy felhasználjuk őket. Reni megkérdezte az osztályfőnöktől, mi lesz ezzel a sok anyaggal, ha nem jutunk be az elődöntőbe. Nagyot nevettünk, hisz úgyis megcsináltuk volna, csak akkor nem a csapattal, hanem az egész osztállyal. Az egész iskolát Balatonboglárt megmozgattuk. Mindenki nekünk gyűjtötte a palackokat, kupakokat. Az egész műveletről én egy filmet készítek, amit Lacikával közösen megvágunk. Már elégedettek vagyunk, hiszen bejutottunk az elődöntőbe, de elsősorban nem a nyerés a lényeg, hanem hogy környezetünket megóvjuk. És ezzel a projekttel szeretnénk gyermeknek és felnőttnek egyaránt kedvet adni az újrahasznosításhoz. Szeretnénk, ha megóvnánk környezetünket, és egészségben vissza tudnánk adni unokáinknak, hiszen tőlük kaptuk, de csak kölcsön. Felelősséggel tartozunk jövőnkért, ne csak gondolkozzunk, cselekedjünk együtt, mindezt a jövőmentőkkel. Eper vagyok az Örkény Színházból. Azt akarom nektek üzenni, hogy vigyázzatok a jövőnkre, a jövőtökre, neveljétek meg a gyerekeket és a felnőtteket. Senki ne szemeteljen, mindenki sportoljon és mindenkit beszéltek le a cigiről. Hajrá, Boglár! Sziasztok, jövőmentők! Hajrá, jövőmentők, mentsük meg a világot!